Jézusom, van a világ, szerintem első világ. Mert nélkül nem szabad, tudjátok. Talán ennyi szerencsélük volt a szerencsétlenség, hogy még volt egy direkt át, szintője, és hogy volt egy kis idő. Nagyon szépen, Járás Papa mellett reggel. Ottán Peti is jön szépen keresztes után nézzük, hogy mennyire tudják szeretni itt a tényleg ez a vizet, folyasan okosan jön át. Jó, ide durva vagy kis Laci! Hihetetlen! Őrítőzőt kerestük itt, úgy látjuk, hogy a Peter Rollerrel volt egy kis hoppan, volt egy kis puszi, addig mellett személyező pedig nézem, hogy Harsányunk, és nem tovább és a Milan, Kislaki visszaesett a melyik helyre. Közel Móricz úgy tűnik, hogy kiszáll autójából, elfelejtett a meccset. Harsányi eljön, Kotán, ő és Kislakivel a nézik, mi történt? Kislaki a negyedik. Kotán szépen fordítsa. Kislaki vezette parácsát. Hogy Kislaki két helyet esett vissza, itt ezt tudom venni. Kotán Peti is van a helyben, különre nem, hogy előkerül. És ez jó, tehát ez pontató volt, jó? És felálltak el. Most megint az utolsó futam. Harsányi Zoli. Azt pedig, hogy meg kell előni a vezet, mert ezt nem gondoltam volna. Őrülően is megint. Kotán Peti pedig most már meccsel Kislakival. Ott nem egyszerű a helyzet. Csúszkálnak. Óvatosan, Kotán Somerik, Okosan versenyel, fogott a Roller Papa. Vajdik a Kislaki. Biztos egy közönségdíjas. A BMS kolléga után. Hát SS pályán ilyet ritkán látok, mindent fogja a Kislaki is megtalálta, a Picit királyokot elszava. Pádó. Ez nem jött jól az tényleg így az átom. Nem is akkor a dinamikával, tempóval majd. Utána az eltűnik, esős és most lehet mondani. Ez a Pitya Magyar Véra, hátrafelé nyilazó sportjáról. És a gyümölcsök, Kislaki a harmadik, Kotán Peti. A látványos stílusnak köszönhetően úgy tűnik, hogy sajnos negyedik. Roller Papa a második, Kislászló. Peti nem tudok megállni. Vagy még, te most azt nézem, hogy nem fog állni, Kislaki állni? Egy kis eszmecserére? Nézzendi az ablakot, átszköztel a srácnak, lehet, hogy mondott, amit nem Kotán Peti, mikor ilyet csinál az nekem. Kotán is és bizony. Azt, amit itt művelt itt a kör elejének az első jobbosba, az valami iszonyat volt. A fókuszőjesztőt a határon autózva, terelgetve. Hát a komolyan mondom, trükkeseket megszólani kell. Simán! Gratulálunk, uraim! Vezetünk Petikába 5-ös! Kotán Petit, amíg a Fritz király! Édesik a szallat! Kislakitől állt el meg. Kotán Petit. A pályán van csak a harc, egyébként cimborosság, barátság, már amennyire ez lehet.
Úgyhogy gratulálunk a mezőnek, köszönjük a közönségnek a bíztatást, a szurkolást, Isten, közönség voltatok, és talán kifektően még annyira térünk vissza, hogy most már azért itt is megmutatta ezen a vizes pályán, hogy nem csak a Bukarda, úgymond királyára visszahalni közben is, hiszen ezen a vizes pályán úgymond időzőjelbe téve fiatalként, újoncként az Evóval nagyon jól versenyzett és félelmetes dolgokat művelt. Tehát stabilan, bátran oda tette a dolgot, ahova kellett. Nem ért meg a saját árnyékától. Pontosan köszönjük a részvevőknek, sportbíróknak, pályamunkásoknak, az egész hétvégi melót, a médiásoknak és minden segítőnek a munkáját, és nélkül nem ott van a létszés, csak úgy, ahogy a szponzorok nélkül sem. Úgy köszönjük mindenkinek, találkozunk legközelebb veletek, ugyanő! És ne felejtsük el, hogy ilyenkor azt mondtam mondani, hogy nekik hazaindulnak, azok a főutat is, tudjátok, a között az önversenypálya, végül a fiatlák mindenki óvatosan, mert mindenkit hazavárnak, aki pedig úgy dönt, hogy a jelenlétével megtiszteli az ünnepélyes díjátadót, azt várjuk a toronyon, hiszen nem sokára következik az ünnepélyes díjátadás. Miközben a pályán az győzteseket láthatjátok, Katán Peterek pedig az ő is megkezdett gyűjtőnek